street art és a graffiti, klasszikus graffiti között tulajdonképpen mi a különbség? Tehát itt van ez például, és akkor vannak ugye a te munkáid. A graffiti az általában egy emberről szól, tehát hogy egy embernek a saját nevét, a saját jegyeit rakja ki a falra, és akkor onnantól kezdve az emberek tudják, hogy ja igen, ő itt járt, ő festette ezt. Azt, hogy ez most valakinek tetszik, valakinek nem, ez ugye teljesen relatív. Mesélsz erről egy kicsit, mert ugye ezt is te csináltad. Igen, hát ezt nagyjából egy éve készült ez a fal. Ez az ilyen klasszikusabb stencil technikával készült, tehát sablonkat vágtam, és utána azokat fújtam föl. Kezeket is, még minden? Igen, minden. Igazából a koncepciónak a lényege az volt, hogy itt is valahogy ez a férfi-női kapcsolat, az alsó édesapám keze, a felső édesanyámé, gyakorlatilag egy ilyen hála így irántuk, vagy így nekik. A középső vonalak ugye a japán macska bölcső nevezetű játékot, vagy arra utalnak, ami pedig magának, ugye ez is egy megrendelésre készült, azért a helynek a logójában szerepel egy ilyesmi motívum, és arra utalnak ezek a vonalak. Ilyenkor kell valami spéci ecset, vagy festék, vagy ez hogy működik így? Én gyakorlatilag ecsettel nem dolgozom, én festékszóróval dolgozom, mint általában utcán a legtöbben. Már nagyon régóta érdekelt ez az ilyen utcai művészet, meg mindig figyeltem így a utcán a matricákat, meg tegeket, meg mindent, ami kint van, és nem tudtam elképzelni, hogy ez így kik csinálják ezt, vagy így hogy kerülnek ezek oda. Elkezdtem a kis matricáimat kirakosgatni, és ahogy ennek működnie kell, szépen megismertem ezt a társaságot, meg így belekeveredtem ebbe az egészbe, és azóta alkotok utcán, és csinálom azt, amit szeretek. Előtte én megtervezem, ugye részben azért is, mert látványtervnek, vagy kell esetleg egy megrendelőnek, vagy hogyha csak a saját kedvtelésemre csinálom, akkor azért, hogy én biztosabban tudjam csinálni a dolgot. Megnézem magát a helyet, utána lesz egy ilyen frappáns ötletem, és utána azt gondolom egy kicsit tovább. Tehát, hogy itt is alapból az volt a koncepció, hogy ezt a kapcsolat jelképet jelenítsem meg, tehát hogy férfi-nő, illetve utána lett benne persze az, hogy hideg, illetve meleg. Az emberek azért elkezdték megérteni, hogy mi a különbség a klasszikus graffiti, a street art és a kis utcai falfirka között. Magyarországon igazából ez még eléggé gyerekcipőben jár, még most is. Igaz, az elmúlt pár évben azért elég nagy fejlődésen mentünk keresztül. Ha valaki aktívan és sokat alkot utcán, akkor ez ugye feltűnik az embereknek, és egyre többen fognak érdeklődni iránta. Nekem is például már volt olyan, hogy valaki látott engem az utcán festeni, és megkérdezte, hogy fú, ez neki tökre tetszik, mert hogy vállalok-e lakás dekorációt is, tehát hogy ilyenek, és utána lett belőle egy tök jó kis lakásban egy falfestmény, úgyhogy ez működőképes dolog. Azért az, hogy konkrétan csak ebből éljen meg valaki, szerintem azért az egy elég irreális dolog, de minden lehet, minden megtörténhet.